Jomórdzsák, a cica. Élt két cica a szomszédságban. Tudnod kell, kedves olvasom, hogy míg Lucy egy gyönyörű macska volt, Jomórdzsák bizony valóban emberi elődjéről kaphatta a nevét. Szegény pára egyik szemére lesérült, a farka pedig eltorzult, töröttnek látszódott. Ő azonban minden testi adottsága ellenére tökéletesen megélte macska napjait, nem szenvedett hiányt semmiben, képességei terén legalábbis, azonban gazdáit tekintve nem részesült ugyanabban a figyelemben és szeretetben, amiben Lucy. Mindig próbált láb alatt lenni, kéz közelben, hát ha jut neki is egy kis simogatás, hogy végre megmutassa, milyen nagyon is tud ő dorombolni. Akárhogyan is erőlködött, akárhány ajándékot is tett gazdái ajtaja elé, sosem simogatták meg érte, Lucyt pedig sokszor ölben tartva kényeztették. Történt egy nap, hogy vadászat közben a szomszéd telkére keveredett, ahol szembe került a 1,5 éves Bennyvel, aki totyogóként szinte alig volt magasabb nála. Első pillanatban szemtől szembe álltak egymással, majd egy hangos sikoly közepette a kisfiú elkezdett felé szaladni. A cica ösztönből már el is szaladt volna, de közben érdeklődve is figyelte ezt az aprócska, sosem látott teremtményt, aki olyan nagyon hasonlított kisgazdáira. Amikor a fiúcska odaért hozzá, óvatosan megsimogatta a hátát, megvizsgálta a fülét, megborzolta szőrét. Jomórdzsáknak nagyon jól esett a gyermek figyelme és közeledése, hagyta magát simogatni, dédelgetni. Érezte a gyermekből áradó szeretetet, az elfogadást, amit otthon nem kapott meg. Bennyke kíváncsian fedezte fel a cicát, ő meg örömmel dörgölőzött és dorombolt neki. A kisfiú sokáig szeretgette aznap, és szerencsére azóta is. Ugyanis a kandúr rendszeresen visszajárt a szomszédba, ahol azzal a feltétlen szeretettel és az állatok iránti ősbizalommal fogadták, ami minden állatnak kijárna. Egymás napjait megszínesítve jó barátok lettek ők ketten, amely barátság bizony örökre szól. Volt egy kisfiú, kicsi szívvel, sétált az utcán ártatlan szemmel. Látott egy cicát fél szemmel, senki nem játszott vele, még eddig semmivel. A cicánk egyszer megsérült, fél szemével a világra kacsintott. A kisfiú gyorsan odalépett, és barátkozott vele. Megölelte, sarkát fogott. A kisfiú és a cica együtt minden nap szállnak, szívük összeforr, barátságuk sosem száll el tovább. Senki nem hitte, hogy ez megtörténhet. Egy fiú és egy sérült cica boldogan élhet, de ők ketten bebizonyították, hogy a szeretet minden sebet gyógyíthat.